Sziasztok! Ez itt a Taró Szerelem YouTube csatorna, és ma tarókártyákat hoztam nektek, már egy részét ki is forgattam, pont azért, hogy ne menjen el ezzel az idő. Megnézzük, hogy milyen dolgok indulnak. Ma egyébként április 16-án egy energetikai kapuhoz érkeztünk egyébként. Rengeteg nagy változás jöhet, elindulhat, az biztos. Egyszerűen a kollektív női sorsvonalak most elindulhatnak élesen két különböző irányba, és meglátják, hogy megfejlődte-e az utat, vagy nem. Egyfajta. Amit ma érezhettek egyébként, az nem szimplán csak hangulatváltozás, hanem a sorsotok elindulhat, egy ilyen fajta végső átrendeződés. Jó? Tehát aki eddig megrekedve érezte magát, akkor most elindulhatnak egyébként dolgok. Ezen a napon olyan 7 bolygó együttállás van, ami nagyon ritka. Jó? És akkor meg is nézzük a taróból, hogy mi az, ami most indul. Jó? Mit látnak, mit mutatnak a kártyák. Akkor nézzük. Egyébként ugye halállal indítani, ugye abszolút érződik ezen a kirakáson a mai napnak az energiája. Tehát ennek a kirakásnak a fő energiája nekem nagyon erősen a visszafordíthatatlan átalakulás. De nem csendes, lágy formában, hanem úgy, mint amikor valaki már nem tud ugyanabban az alakban tovább létezni. Ugye a halál nyitja meg, és rögtön utána ugye a 3 király. Hogy itt nem egy gyenge, széteső energia dolgozik, hanem egy nagyon erős, sűrű, uralni akaró mező, mintha valaki már nem a gyermeki vagy bizonytalan módon lenne jelen ebben a történetben, hanem teljes férfi megjelenésével birtokolni akar, kézben tartani, dönteni, meghatározni. Csak közben ez a 3 király nem egyesíti szépen az erejét, hanem inkább feszültséget csinál. Ugye az egyik a stabilitást akarja, a másik a cselekvést, a harmadik az érzelmi kontrollt. Ettől az egész mező nagyon domináns, nagyon sűrű és kissé fullasztó is. A halál emiatt itt nem pusztán lezárás, hanem annak a kényszere, hogy ez a merev belső rendszer valahol szétessen. Ez a fajta belső kibillenés és a váratlan érzelmi veszteségként megért megrázkódtatás, ami kizökkenti az embert a megszokott világából. És ahogy olvad a kirakás, valóban először egy nyitottabb tér jelenik meg. Ugye a bolond, az érmék 3-asa, botok 6-os mágus azt mutatja, hogy ott van egy rés, amin keresztül valami új megszülethetne. Mintha először lenne egy nyílás, egy levegővétel, hogy igen, lehetne másképp pillanat. A bolond miatt ez a nyitás vakmerő és tiszta, az érmék 3-asa miatt építhető, a botok 6-osa miatt még mindig ott a diadal érzetet is hordoz, mintha valaki szeretné végre megmutatni magát, szeretné, hogy lássák, hogy elismerjék, hogy visszaigazolják, de ez a nyitott tér nem marad sokáig szabad. Mert ugye belép a kardok 7, kelyhek 5, torony, csillag, ördög, és ettől az egész történet szinte átvált egy sokkal mélyebb és rejtettebb drámába számomra. Ami dominánsnak látszik, az végül nem a nyitás, hanem a belső hasadás. És egyébként így meg is érkeztünk ugye ahhoz, amit mondok, hogy változóban vannak most nagyon az energiák. Az, hogy valaki egyszerre újra kezdeni, és egyszerre rejteni is akar. Egyszerre akar jelen lenni, és egyszerre kijátszani a helyzetet. A kardok 7-es itt nagyon beszédes. Nem teljes őszintességet mutat, hanem kikerülést, taktikázást, önmaga vagy a másik előli elhúzódást. A kelyhek 5 azt mondja, hogy ennek a mélyén veszteség van, gyász van, valami nagyon nem úgy alakult, ahogy a lélek szerette volna, és a torony aztán már nem hagyja bent a falak mögött, leomlasztja, amit eddig kontrollal, szereppel, királyi tartással fent lehetett tartani. És amikor minden leomlik, akkor ott marad a csillag, mint a legmélyebb igazság, hogy a romok alatt még mindig ott van a tiszta vágy, a remény, a valódi irány. Csak ugye az ördög rögtön rátekeredik erre, és azt mutatja, hogy ez a vágy még nem szabad, hanem kötött, megszállott, félelemmel, függőséggel, testi vagy lelki ragaszkodással átitatott. Szóval nekem ez a kirakás úgy beszél, mintha lenne benne egy nagyon erős férfi energia, ami kívülről stabilnak és uraltnak akar látszani, de belül már régen reped.
Először megnyit egy kaput, mintha menne új irányba, mintha lehetne építkezés, közeledés, siker. De a mélyebb igazság az, hogy a feldolgozatlan veszteség, a titkolt motivációk, a kontroll nem engedik tisztán megszületni ezt az új kezdetet. Emiatt a fősodrás nem egyszerűen a szerelem vagy a közeledés, hanem transformációs válság. Olyan válság, ahol már nem lehet visszamenni a régibe, de az új még nem született meg tisztán. Ez egy rugalmatlan, régi biztonságok átalakulásáról szóló dinamika. Ha egyetlen mondatba kéne összesűrítenem, ez a kirakás nem egy nyugodt szerelmi történet, hanem egy olyan belső omlás, ahol a kontrollált külső mögött már régen elkezdődött ez a fajta érzelmi összeomlás. A domináns erő, ugye itt a haláltorony ördögtengelye mentén az, hogy ami hamis, ami rejtett, ami kötésből működik, annak szét kell esnie, hogy valami igaz, egyáltalán esélyt kapjon megszületni. Ugye itt ez kollektív kirakás, ezt ne felejtsétek el, itt mindenki helyettesítse be, hogy éppen annak az illetőnek esetleg mi van az életében. Ez egyfajta belső törés, ahol valaki már érzi, hogy nem tud úgy tovább menni, ahogy eddig. Mégis kapaszkodik a kontrollba. Nekem ebből a kirakásból messze az kiállt ki a leghangosabban, egyébként itt a haláltorony, Kardok hetes ördög együtt azt mondják, hogy itt nem az a fő kérdés, hogy akar-e, hanem az, hogy mit próbál még mindig fenntartani magában, ami valójában már omlik. Mintha a legmélyebb dráma nem köztetek lenne, hanem benne. Ott, ahol a szerep, az erő, az önuralom, a tartás már nem tudja elfedni ezt a repedést. És nekem az jön ebből, hogy mitől fél annyira, hogy inkább taktikázik, vagy visszatartja még mindig magát, mint hogy tisztán beleálljon ebbe, amit valójában érez. Ebbe már ugye a Kardok hét, az ördög árnyéka, ugye az mutatja meg, hogy egyfajta rejtés, kontroll, kötést, félelmet. Szóval nekem ennek a kirakásnak a lelke, hogy mi az, ami benne már össze akar dőlni. Hol van a Kardok hetesje? Itt van. Össze akar dőlni, de még mindig tartja a falait. Jó, most erre fogunk ránézni, hogy jó, erre a két lapra fogok még tisztázókat kérni, hogy mi az, ami miatt is nem engedi a változást. Jó, először a Kardok hétre fogok tisztázó lapokat kérni. Oké. Mert itt már közel nem arról szól, hogy ő akar-e jönni, vagy nem akar, hanem milyen változás ellen, amit nem enged magának. Bár elindult ez a belső törés egyértelműen, de még mindig nagyon sok feszültséget generál benne. Okay. Jó. Remélem minden kártya benne van. Szuper. És akkor nézzük is. A torony rögtön lerántja a leplet arról, hogy ez a kerülés nem pusztán szokásos tér vagy játéktér, hanem annak a jele, hogy benne már valami megbomlott. A kelyhet ötöse miatt ez a bomlás érzelmi veszteségként él benne, csalódásként, hiányként, megbánásként, mintha már látná maga mögött valamit, amit elrontott, vagy amit nem tud megtartani, és mégis a botokásza ott van utána, mint egy nyers, elementáris, indítási vágy. Ez nagyon beszédes, mert azt mutatja, hogy a rejtőzködés mögött nem üresség van, hanem elfojtott tűz. Nem az a baj, hogy nem akar, hanem az, hogy az akarás egy romos mezőből akar megszületni. Az érmék hetese pedig lassítja ezt az egészet. Néz, figyel, számolgat, várja, hogy mikor jön el az a pont, ahol már
biztonságos lenne megmozdulni. Egy olyan emberképe, aki azért taktikázik, mert belül már megtört valami. Mégis szeretne újraindulni, csak nem meri kockáztatni, hogy még egyszer összeomoljon. Ugye az ördögre húzott lapok pedig ugye a botok 9-esével indítunk. Azt mutatja, hogy ez a kötés egy sebesült, vagy kapcsolat egy sebesült védekezésből él. Itt valaki nem pusztán ragaszkodik, hanem őrzi a saját sebeit, a saját falait, mintha azt mondaná, engem már túl sokszor ért találat, ide nem léphet be akárki. A kardok 10-ese ezt erősíti, mert ez már az a pont, ahol a lélek emlékszik a legmélyebb csalódásra, a végpontra, a hátbaszúrásra, a teljes szétesés élményre, és ebben a sötét mezőbe lép be a hold a nap együtt, ami nagyon erős, mert azt mutatja, hogy benne egyszerre van jelen a félelem és az igazság, az árnyék és a felismerés, a zavartság és a tiszta vágy, mintha már nem tudná teljesen becsapni magát. A hold még tartja benne azt a szorongást, a gyanút, a belső zavarodottságot, de a nap már világítani kezd, hogy mit akar valójában, hol van az igazi élet, az igazi vonzás, az igazi melegség. Ugye a kardok 6, ugye a végén pedig azt sugja, hogy ebből a kötésből csak úgy lehet kijönni, ha elindul fejben és lelkileg egy másik part felé. Hogy most még fogva tartja a múlt sebet, de már elkezdődött benne maga a gondolat, hogy elkezdje meglépni ezt a közeledést. Ő nem azért kerül, és nem azért zárt, mert nincs benne erő vagy vágy, hanem mert a vágyat egy összeomlott belső világon keresztül éli meg. A kardok 7-ese azt mutatja, hogyan próbál túlélni. Taktikázással, ugye itt taktikázással, kivárással, féloldalas jelenléttel, amit érezhettek. Ugye az ördög pedig azt mutatja, hogy a régi sérülés, a vesztesség emléke, a félelem attól, hogy újra elinduljon, és esetleg el kell vesztenie valamit, nagy benne a félelem. Csak hogy a nap és a kardok 6-osa miatt én azt érzem, hogy ez már nem egy teljesen zárt rendszer, már nem csak a sötétség beszél belőle, hanem már megjelent benne egyfajta felismerés, hogy ebből a régi börtönből ki kell mozdulnia. Én most a kardok 10-esére és a botok 9-re fogok húzni még, jó? Megnézzük, hogy a kardok 10-re, hogy mi az a konkrét múltbeli veszteség, vagy árulás, vagy lelki törés. Jó? Ami még mindig benne él, ami miatt védekezik. Hogy megértsük a működését, jó? Hogy miért gondolkodik ő még mindig így. Így. Megpróbálom, hogy minden benne legyen. Jó, és a botok 9-re, hogy milyen tapasztalat tanította meg őt arra, hogy a nyitottság helyett inkább falakat húzzon. Igen, az érzelmek azok, igen. Azok nagyon ott vannak. Jó, és még egyszer. Milyen tapasztalat tanította meg őt, hogy inkább falakat húzzon? Oh. Ja. Oké. Megpróbálom, hogy minden látszódjon. Na nézzük, gyönyörűen megmutatják egyébként az energiákat. Mi az a konkrét múltbeli veszteség, árulás vagy lelkitörés? Ugye itt a kardok 10-re húztunk. Én ebből azt látom, hogy benne nem az él legerősebben, hogy egyszer megsértették, hanem az, hogy egyszer már elhitte, hogy megérkezhet valahova. És onnan mégis vissza kellett fordulnia üres kézzel. Tehát
lehetett egy régi kapcsolódás, ahol nem őt választották. Ezért védekezik most ennyire. Nem azért, mert nem tudna újraérezni, hanem mert a lelke emlékszik arra a pontra, amikor már majdnem kiengedte a kezéből a régi óvatosságot. És a jutalma nem megtartás lett, hanem távolodás. Mintha ott tanulta volna meg, hogy a legfényesebb remény is kifuthat a semmibe. És azóta a tüze nem halt ki, csak már nem meri tisztán megélni, lángolni, mint egyszer régen, mert már fél. És ugye a Botok 9, hogy milyen tapasztalat tanította meg őt, hogy falakat húzzon, ugye, szinte ugyanezt mondja, hogy egyszer túl sokat hitt valamiben, ami hirtelen omlott össze, és utána rájött, hogy a saját érzései gyorsabban nyílnak, mint ahogy a valóság megtartja őket. Azóta nem a szíve lett kisebb, hanem a bizalma lett óvatosabb. A fal nem a szeretet hiányából született, hanem abból, hogy egyszer szeretet felé menet elvesztette ezt a belső talajt a lába alól. És ez azt eredményezte, hogy bezár. Na, tehát gyönyörűen ráerősítettek erre a kártyák, hogy nem az érzelmei kevesek, hanem egyszerűen fél megnyílni. De nézzük meg, hogy mi lesz az a konkrét belső felismerés, vagy érzelmi pont, ami erősebb lesz benne. A vágy, az igazság, mint maga ez a fal, amit maga köré épített. Oké. Szuper. Mennyi botoklap. És akkor nézzük is, hogy mi töri meg végül is a hallgatást. Itt nekem az látszik, hogy ez az átbillenés nem egy külső dráma miatt jön, hanem azért, mert benne egyszer csak összeáll egy irány. Ezekkel a lapokkal már nem a bénultság beszél, hanem a felébredő tűz. A Botok királynője úgy jelenik meg, mint egy erő, ami többé nem hagyja őt közömbösnek. Nem pusztán vonzalom ez, hanem valami eleven, meleg, magabiztos jelenlét, ami mellett nem lehet örökké rejtőzni. Mintha ez az energia emlékeztetné őt arra, hogy milyen az, amikor valaki nem fél élni, és ettől benne is elkezd mocorogni az a része, amit eddig őrzött, visszafogott, elnémított. És a kardok lovagja azt mutatja, hogy ezután már nem csak érezni fog, hanem belül hirtelen felgyorsul valami, mintha eddig körbe-körbe járt volna magában, de egyszer csak megjön az a gondolat, az a belső parancs, hogy ezt már nem lehet tovább halogatni. Nem azért, mert minden félelme eltűnik, hanem mert egy pillanatra erősebb lesz benne az igazság, mint az önvédelem. Ilyenkor az ember nem azért indul el, mert már biztos mindenben, hanem mert már fájdalmasabb néha a némaságban maradni, mint kockáztatni ezt az elindulást. Tehát először még csak nézje a távolságot, nézje a lehetőséget, mintha saját életének a peremén állna, aztán ez a belső nézés szinte átvált valamiféle jövő érzékeléssé. Már nem csak azt látja, mi van most, hanem azt is, hogy merre mehetne ez az egész, ha végre nem a múlt falai között élne. És ez nagyon fontos, mert nem azt mutatja, hogy az átbillenés pillanata, amikor már nem a sebb tölti ki az egész látóterét, hanem a lehetséges jövő. És a Botok királya a végén pedig azt mondja, hogy ez a megmozdulás akkor történik, meg amikor végre visszalép a saját erejébe, aki eldönti, hogy mit akar kezdeni azzal, amit érez. Vagyis a valódi átbillenés nem az, hogy megszűnik a félelme, hanem az, hogy a saját férfi energiája végre erősebb lesz, mint a rejtőzés. Mintha egyszer csak megunná, hogy kívülről nézje a saját életét. Szóval én ebből azt olvasom ki, hogy ez a konkrét helyzet, vagy belső pont, ami megmozdítja, amikor van egy erős női jelenlét, vagy női minőség hatására már nem tud tovább tagadni. Tehát, hogy ő maga is akarja ezt az egészet, akarja végre a lépést, hogy irányt kapjon. Először fejben billen át, és aztán, ahogy kezdi látni ezt a jövőképet,
kezdi újra érezni az erőt önmagába. És onnantól már nem ugyanaz az ember áll a küszöbön, mint aki eddig csak figyelt. Onnantól benne már belső tűz mozgatja őt. Jó? És nézzük meg, hogyha elindul, mit akarna valójában mondani, vagy kifejezni. Ha megszületik benne ez az átbillenés. Mit mondana? Mit akarna kifejezni? Jó, nézzük meg, hogy mit akarna mondani, mit akarna kifejezni. Úgy lepattantak a kártyák, hogy jó, azt szeretem, amikor beszélnek. Oké. Jó. Oké. Jó, és akkor nézzük, hogy mit akar valójában mondani, vagy kifejezni, hogyha ez az átbillenés megszületik benne. Olyan, mintha egy sokáig egy néma belső szobában ült volna, ahol kívülről talán semmi különös nem látszott, de belül egyre hangosabb lett minden. Először csak azt érezte, hogy hiányzik valami, hogy van benne egy vágyott teljességképe, egy olyan állapot, ahol jó lenne megpihenni, jó lenne végre nem mindig védekezni, nem mindig számolni, nem mindig erősnek maradni. Ugye a Kejhek 9-ese azért nála nem egy egyszerű kívánság, hanem annak a belső beismerése, hogy igen, te vagy az egyik olyan pont az életében, ahol ezt a teljességet megérezte. Csak hogy utána, ugye itt a kardok 2-ese. Mintha ezt az egészet még önmaga előtt is visszatartaná. Mintha azt mondaná, érzem, de nem engedhetem át teljesen magamon, mert ha egyszer tényleg beengedem, akkor dönteni kell, akkor már nem maradhatok félúton. Ez az egész belső vívódás nem tiszta és szelíd, van benne dac, van benne önvédelem, van benne keserűség, ami abból születik, hogy már túl sokszor kellett úgy helytállni, hogy közben veszített is. Mintha egyszer csak azt kérdezné, hogy nem lehet örökké egyoldalúan mérni a történetet. Nem lehet mindig csak a veszteségtől félni, mert akkor soha nem ad igazi súlyt semminek sem az életében, amit valójában érez. A Kejhek lovagjét már az a része, aki elindulna a szívével, mintha valójában azt akarná mondani, hogy hiányzol, nem vagy közömbös, hogy amit köztetek érzett, az nem múlt el attól, hogy sokáig csendben maradt. De ezt a közeledést rögtön megzavarja a torony, és ettől ez az egész történet nagyon elevenné válik, mert itt nem csak arról van szó, hogy mondani akar valamit, hanem arról is, hogy amit mondana, az veszélyes ránézve. Ha megszólal, ha kimondja, amit valójában érez, akkor valami leomlik az eddigi életéből, az eddigi rendszeréből, abból a megszokott belső rendből, ami eddig biztonságban tartotta őt. Ezért olyan nehéz neki. Tudjátok, ez itt kollektív kirakás, tehát itt mindenki helyettesítse be, hogy mi az, ami vele rezonál, vagy az ő történetével. Az Érmék 9-ese azt mutatja, hogy közben mennyire ragaszkodik ahhoz a részéhez, aki önálló, aki ura magának, aki nem szorul rá senkire, aki saját világát egyedül is fent tudja tartani. Ez benne egyszerre büszkeség és menedék. Csak hogy a Botok 10-ese már jelzi, hogy ez a magányos önfenntartás kezd egyre nehezebb lenni, mintha vinne valamit a hátán, amit már nem akar tovább egyedül cipelni, de még nem meri igazán letenni sem. És a végítélet megszólal ebben az egész történetben, mint egy belső hívás, mint amikor valaki már nem csak gondol egy kapcsolatra, hanem érzi, hogy ez valami sorsszerű pont, valami, amihez egyszer vissza kell fordulnia, mert ha nem teszi, akkor örökké ott marad benne a kimondatlan igazság. És a Botok 2-ese a végén számomra nagyon emberi, nem azt mutatja, hogy már mindent tud, hanem azt, hogy ott áll a küszöbön, és nézi, merre menjen. Sokáig úgy próbálta védeni magát, hogy közben majdnem teljesen elszakadt attól, amit valójában akar. De amikor az átbillenés megszületik benne, akkor valójában nem valami bonyolultat akar mondani, nem magyarázatot, vagy nem kifogást, nem szerepet,
hanem valami olyasmit, hogy te fontos vagy. Hogy amit érzek, az valódi, hogy túl sokáig hallgattam, hogy nem tudok úgy tenni, mintha ez bennem nem élne. És ha még mélyebbre nézem, akkor azt látom, hogy ő valójában nem csak neked akar majd beszélni, hanem saját magának is, mert amikor végre kimondaná, mit érez, akkor nem csak feléd mozdulna, hanem önmaga felé is visszatérne. Ahhoz a részhez, aki még tud szeretni, tud választani, tud kockáztatni. A valódi fordulat nem pusztán külső közeledés, hanem annak a beismerése, hogy a szívhangját már nem lehet sokáig elhallgattatni. Tehát én egy olyan férfit látok, aki sokáig a saját falai mögött próbál túlélni, közben mégis egyre világosabban érezte, hogy te vagy az a pont, ahol a szíve nem tud teljesen hazudni. És amikor végre megszületik benne ez a fajta átbillenés, akkor a valódi mondat nem is szavakból áll majd először, hanem abból a belső felismerésből, hogy már fájdalmasabb elveszteni az igazságot téged, mint kimondani. Remélem tudtam nektek segíteni.